Tulajdonképpen én ezért gyűjtöm őket, mert valahogy olyan, mintha márványszobrokat gyűjtenék, csak már a 20. századból, amikor már nem divat márványszobrokat csinálni, hanem iparművészeti emlékeket, vagy ilyen ipartörténeti darabokat, amiknek csodálatos az esztétikájuk. Mi vagyunk a robotok. Mi vagyunk a robotok. A 80-as években volt a gyermekkorom, és nagyon vidám gyerekkorom volt, hiszen a rokonok egy része utazhatott Ausztriába és Németországba, és onnan mindig csodálatos dolgokkal tértek vissza. Az első számítógépem is így jött. De volt egy karácsony, amikor robotot kaptam. Ez volt az, ami az én első robotom volt még gyerekkoromban. Sok év után került vissza hozzám, nem az eredeti példány, de ilyen típusú volt. És az idő el is mosta nagyon ezt a robotot, ameddig egyszer csak a Bólhapiac járásaim során szembenem jött egy nagyon izgalmas darab, az árus valahogy alul áraszta, én pedig úgy éreztem, hogy ez valaminek a kezdete. Ez egy Horikawa gyártmányú Rotorobot nevezetű gépecske. Nagyon izgalmasan lehet beletenni az elemet a fején keresztül. Megy, lövöget, forog a teste, de én a szemébe szerettem bele. Egy csuda robot komor. Ez a lenti sor, ez mind japán Horikawa gyártmányú. Ők lennének a robotgyűjtésnek a standardje, mint mondjuk autóban legyen a Jaguar. Ez is sokszorosát éri annak, mint amennyiért megvettem, de mivel sosem fogom őket eladni, az ár nem számít. Kézzelfények működés, automata működés, tudja profilatikus, bármit teszünk praktikus. Ezt egy magyar gyűjtőtől vettem, aki felszámolta a gyűjteményét, és volt szerencsém már korábban kapcsolatba kerülni vele. Ennek mozog a szeme, forognak a kerekei, lépeget, nagyon ritka, nagyon régi. Látszik, hogy az idő vasfoga oda belemélyeztette magát. Borzasztóan jól néz ki, nagyon ritka, és minden, amit a robotgyűjtésben így meg lehet találni, azt ebben a robotban én megtaláltam. Úgyhogy ezért is van ez mondjuk úgy a fő helyen. Az első ilyen robot megjelenés, az 50-es években volt egy amerikai film, hadd hozzak be egy illusztrációt hozzá. Ez a Tiltott bolygó című filmben Robbie a robot. Ez 56-os, ha jól emlékszem, 56-os a film, meg nagyon izgalmas a zenéje, ilyen kísérleti elektronika, és egy nagyon egyedi a maga idejében. Ugyanúgy, mint a szuperhősök, ezek a robotok is valamilyen különleges tulajdonsággal bírnak, így a kinézetükben is, meg hát a funkciójukban. Vannak itt mindenféle ágyúcsövekkel ellátott, vagy rakétákkal ellátott robotok is, de vannak tolmács robotok is, valójában ilyen segítő robotok is, seprűvel, lapáttal, de hát vannak antennás és csak simán sétálgató robotok, akikről nem derül ki, hogy mit csinálnak. Arrafelé azok csak szovjet gyártmányú robotok. Viszonylag gyenge anyagokból készültek ezek, harsány színekben és durva formákban, de gyönyörű megtervezett darabok. Robotok és űrjátékok, Robots és Space Toys ennek a kategóriának a neve, amiben nem csak a robotok vannak benne, vagy a robotemberek, hanem a mindenféle űrfegyverek és a űrhajók, ufók és űrjárgányok is. És ez így maga az a kategória, amivel én foglalkozom. Egy csodálatos kamerás űrjárgány, és a kamerában látni a monitoron, hogy éppen milyen bolygót vesz fel, ez világít, szépen villog. Szerencsére már sok árus tudja, hogy én ezeket gyűjtöm, és mindig meglepnek egy-egy ilyen darabbal. A gyűjtemény karbantartásának egyik fontos része a portalanítás is,
Itt van egy Dalek nevezetű robot, ami szintén egy ismertebb filmes darab. Ez a Doctor Who-ban az ellenség robot. És volt Dalek hadsereg is, egy igazi robot hadsereg. A gyűjtőiségben bizony a megszerzés komoly harc és öröme is benne van, és ezt viszont nem lehet kitenni a polcra. Ez egy érdekes robot, ennek a megszerzéséért komoly harcot folytattam a bolhapiacon. Ennek a robotnak több különlegessége van. Ez egy hiányos robot, ugyanis ez egy telefonrobot, de a kagyló hiányzik. Ami különlegessége még, hogy bizony ez egy háborús sérült robot, lejár a lába, úgy van oda ragasztva. Budaörsi bolhapiacon járunk, egyszerre érkeztem oda egy másik vevővel, aki szintén ezt akarta elvenni, de szerencsére éppen a kezemben volt, amikor egyszerre kérdeztük meg, hogy mennyibe kerül. És az illető bemondott egy viszonylag alacsony összeget, amire a fickó rögtön ráígért pár ezer forintot, és mondtam, hogy de hát uram, ez az én kezemben van, kérem ne rontsa az üzletemet. Ő neki pedig feljebb állt, hogy neki ez a robot mindenképpen kell. És megtréfáltam az illetőt, és kétszer annyit odaadtam az árusnak, és elsétáltam vele, mind a két embert szó nélkül otthagyva. Ezeket a robotokat leginkább a formájuk alapján szoktam külön tenni. Tehát ezek a tojásfejű robotok, innentől vannak a szögletes fejű robotok, váról indíthatós. Itt van két testvérrobot, érdekessége a láthatatlan gomb. Megcsavarom, hármasig fel lehet csavarni, vagy kikapcsolom, de valójában nincs ott semmi. Ez egy ceruzahegyező, hegyezem a ceruzát, és közben felhúzom a robotot. És szépen meghegyezem a ceruzát, közben a robot pedig fel van húzva, és már megy is. Így gyűjti a ceruzahegyezéket, látod? Hogyha kíváncsiak vagytok egy gyűjtemény jövőjére, akkor a következő lépés az lesz, hogy ide egy polc, és fölé pedig a robotoknak a dobozait fogom feltenni. Hadd mutassak egy pár dobozt nektek. Nekem amiért tetszenek ezek a grafikák, egyrészt kiegészítik magát a robotot, másrészt tényleg túlmutatnak rajta, és rajta van a robot teljes pompájában és akciójában. Itt van például egy eredeti japán nyelvű doboz, szintén egy robotnak, vagy a dobozban egy másik doboz. Mozogj! Valamit csinálj! A gyermekjátékokból varázsoltunk először ilyen iparművészeti darabot, utána gyűjteményi vagy árverési darabot, vagy egészen komoly gazdasági hasznot például, hogyha az ember drágán el tud adni egy ilyen darabot. A legtöbb nagy gyűjtő óhatatlanul is kereskedővé válik. Ahhoz, hogy belekerüljenek a gyűjtői körforgásra, újra és újra értékesíteni kell. És nagyon sok gyűjtőt ismerek, akinek a család és a gyűjtemények között kellett választania. És van, aki a családot választotta, van, aki a gyűjteményét választotta. A Pop Herceg, Space Commander. Ő már egy sokadik változat ezeknek a régebbi robotoknak, ez már azért hívom Pop robotnak, mert ez szerintem több robotnak az elemeiből rakták össze, és mindenképpen egy borzasztóan látványos, agyoncsicsázott robot. Hey!